Összesen 4 napot voltunk Izlandon, úgyhogy ez az utolsó napunkról készült videó. Majdnem nem láttunk sok mindent, mert elég erőteljes hóátfúvások voltak az utunkon, de szerencsére az idegenvezető még úgy látta, hogy járhatóak az utak, és így aztán el tudtunk jutni azokra a csodaszép tájakra, amiket az utolsó napra tartogatott. Az első hely, ahol megálltunk, az ez volt, meg se próbálom kiejteni. Ott egy ilyen kis csodálatos korlát nélküli fahídon kellett átjutni a látványosságokhoz, ahol a szél megpróbált lelökni minket, de azért sikerült. Itt van ez a kis patak, kedvencemben ez a kis kő, ami a fejére húzott egy ilyen jégsapit, vagy egy olyan parókát, milyen az a rizsporos parókát. Itt egy kis darabka tavasz a nagy télben. Itt ugye a hőforrások, ahogy megolvasztják a havat maguk körül, ott ezeken a kis részeken kinő a fű, és így zöldel ez a rész a nagy fehérségben. De ahol máshol meg ezek a havas hegyek vannak, nagyon szép. Itt a különböző hőforrásokat lehetett megcsodálni ezen a területen is. Eléggé le van fagyva a jég a hóra, úgyhogy nem könnyű. Fel sikerült jönnöm, és azt látom, hogy itt fortyog egy sár. Egy jó nagy adag sár, ott van, így borog. És mennem kellene mindenkinek. Egy plázában vagyunk, képeslapárus, standard volt, és földrengés kiállítás, mert itt szintén még a törésvonalon vagyunk. És azt látszik a videónkban, hogy földrengésről nincs idő gondolkodni, meg összevetítőgatni mások ilyevetetlen, rohanás kifelé. Nézzük ott a pakolya. Földrengés, tessék. Megálltunk fényképezni egy folyó torkolatnál. Ez itt mind a folyó torkolat. Ez is, meg ez is, meg az, meg amaz. Ugyanaz a tenger, mint tegnap volt, csak olyan 140 kilométerrel odébb vagyunk. Még sose voltam ezelőtt havas tengerparton. Nagyon fura érzés. Hát tényleg ennek homoknak kéne lennie, nem? Következő úti célunk az a Színes házas falu néven vált ismertté előttünk, de ez itt a becsületes neve. Hangulatos kisváros itt a tengerpartján. Színes házai vannak, de ugyanúgy ebből a háztetőanyagból készülnek, mint minden más is. Amúgy én ezeket hiányoltam ezen a környéken, vagyis hát inkább arra számítottam, hogy mint Írországban is van, amilyen lávaköveket, meg nagy köveket kivesznek a termőföldből, meg mindenhol az útból, azt felrakják kerítésnek. De igazából ez egyáltalán nem tipikus, sőt inkább kuriózum. A templom úgyhogy látszik is egybe. Ilyen kék kerítéses sárga ház, kék fedelű barna ház, piros ház, zöld ház, szembesütő nap, kis kék ház.
ide jönnek a látogatók. És néztetek, van egy kis játszótér kosárpalánkkal, meg kis hintával, hogy jönnek apukához látogatóba, akkor gyerek ne érezze magát rosszul, amíg itt várnia kell. Szokásosnál változatosabb tájakon haladtunk át, csak a népsűrűség az, ami változatlan. A következő úti célunk az szintén ilyen hőforrásos rész, de kicsit más, mindegyik, amelyik ilyen hőforrásos részt láttuk, az mind más volt. Itt egy hóember, elég durván néz ki, mint egy szellem. Hihetetlen büdös cuccok, zöldek itt. Nagy intenzitással. Még több borgás. Hú, és itt látszik a sárga is, mint kiválás. Ó, az a sárga, az kijön. Hú, 3D-s árnyékom van. Tök menő. Most mindjárt 3D-s lesz az árnyékom. Hú, az szokásához híven csillog. Emberek írnak bele hülyeségeket. Föld gőzölög. A táj szép. Ennél a tónál csak néhány percre álltunk meg fényképezni útban az ebédelőhely felé. Ez egy gyönyörűségesen szép tó. Ez ilyen lávakövekkel borított területen. Gyönyörűen csillog rajta a nap. Itt láthatjátok szép nagy hegyek, és amerre csak a szemmel lát körbe-körbe ez a gyönyörű kék tó. Látunk egy tengerparti kis kávézónál, ilyen kívülről, és nagyon be van rendezve. Mindenféle izék lógnak a plafonról. Például egy akkora rák, ami nagyobb, mint egy madár, meg kb. Akkora, mint egy gitár. Ilyen kis halászhálóba csomagolt lyukas üveggömbök, egy projektor, modern lámpa, antiklámpa, egy hajó, evező, hajó, emeltőüveg, valami beazonosítatlan tárgy, hajókötél, viharlámpa, sonka, madár, és a berendezési tárgyak még nem értek véget a plafonnál. Például itt van ez a félelmetes viking fejszével, mögötte kövekből készített festett lény. A délutáni program pedig a Kék Laguna volt. Ez szintén az izlandi zsenialitás egyik bizonyítéka. Van egy hőerőművük, amiből az ilyen melléktermékként keletkező langyos vizet benyomják egy tengeröbölbe, és oda beengedik a turistákat jó pénzért. Megérkeztünk a Kék Lagunához. Egyelőre csak annyi látszik belőle, hogy a lávaföldön felemelkedik egy gőzoszlop, meg itt van rengeteg autó, amiből nyilván az összes turista az már bent van.
találva földön át vezet az út a Kék Lagunához, méghozzá elég hosszú út. Ott van a bejárat. Ott fődögélnek az emberek. Bent már sajnos nem fogok tudni filmezni, mert a vízálló kamerám az otthon maradt. Hát ennyi volt az izlandi nyaralásunk. Sajnos nagyon hamar véget ért. Egy szép utunk volt még a repülőhöz, és aztán ahogy szálltunk fel, szépen ment le a nap, és akkor a szerencsénk volt, hogy még a repülő ablakából utoljára láthattuk egyszer a sarki fényt. Remélem, hogy tetszettek az izlandi videóim, és remélem, hogy ti is eljuttok oda egyszer. Sziasztok!